A 2024-es Hegy nehéz. Szakmai kihívásokkal. Teli év volt. Minden kihívás ellenére mi. Új helyen. Szolnokon tudtuk megrendezni Szakmai programjainkat, a Magyarország Ételek 2024 szakácsversenyt, a Szamos tányérdesszert versenyt, a szakma ifjúmestere versenyt, A Magyarország díszasztala versenyt, a pályaorientációs rajzversenyünket, a konferenciákat és az expót. Így lett a rendezvényünk teljes, komplex, iparágat lefető verseny, mely ma már Magyarország egyik meghatározó eseményévé vált. Az év során megrendeztük még a taggyűléseinket, a jótékonysági főzéseinket És számos egyéb más programunkat. Jól működő szakmai közösségként hatalmas felelősséget ró ránk. az iparági szereplők szakmai érdekképviselete. valamint, hogy a programok megvalósítása egyre magasabb színvonalon történjen. persze úgy, hogy a közösségünk Ereje és egysége is egyre fokozódjon. Ehhez szükséges, hogy a barátaink, támogatóink, együttműködő partnereink száma folyamatosan növekedjen. akiknek ezúton köszönjük meg az egész éven át tartó partnerséget, Az év végéhez közeledve most itt állunk. és az étrend magyar. Konyhafőnökök. egyesületének közössége. Ezúton Kíván, Mindenkinek boldog Szeretetteljes, és áldott. békés, ünnepeket, boldog karácsonyt mindenkinek!